Leülsz reggel egy feladattal, hogy csak gyorsan utána nézel valaminek, aztán elment az egész nap. Nem posztoltál, nem hívtál vissza senkit, csak kerestél valamit. Nem vagy ezzel egyedül. Megkérdeztem a hírlevél feliratkozóimat, és 59%-uk mondta azt, hogy a legnagyobb időrablója a kutatás, az utánajárás, az infógyűjtés. Úgyhogy arra gondoltam, hogy ebben a témában hozok 4 olyan módszert, amit én használok. Mert hogy a legtöbben azt hiszik, hogy a kutatás annyi, hogy keresek a Google-ben, vagy beírok valamit a ChatGPT-nek. Esetleg megnyomom hozzá a Deep Research gombot. Tarts velem ebben a videóban, és a végére szerintem teljesen máshogy fogsz erre gondolni. A kézikutatástól az automatikusig fogunk eljutni. Csupa olyan példával, amit én is nap mint nap használok a vállalkozásaimban. Nekem nyilván a 4. lesz a kedvencem. Hogyha szeretnél gyakorlati segítséget kapni ehhez a témához, akkor kommenteld, hogy AI kutatás, és elküldöm neked az ingyenes útmutatómat. Kezdjük a lépcső alján a kézikutatásnál, amit nagyjából mindenki csinál. De lehet, hogy van benne még némi kihasználatlan potenciál. A mélykutatásra egyébként a Claude-ban a chat alatt van csak lehetőség, és itt a plusz alatt található, be lehet pipálni azt, hogy mélykutatás. Ilyen esetben körülnéz az interneten, illetve akár a te dolgaid között is. Amit pedig létrehoz, az egy úgynevezett artifact, ebben az esetben egy kutatási riport. A korábbi kutatásokat itt az artifacts alatt lehet megtalálni. De az sem mindegy, hogy mit kezdesz ezzel a kutatási riporttal. Ideális esetben felhasználod utána a munkádban. Mondok 2 példát, az egyiknél csináltam egy nagyon jó kutatást, és nem kezdtem vele semmit, és mondok egy másikat is, amikor ténylegesen átültettem a gyakorlatba. Az egyik az volt, hogy a Fotókluboméhoz hasonló tevékenységet végző külföldi vállalkozásnak a marketingjét kutattattam le. Tudni akartam, hogy mi az, amit ők ügyesebben csinálnak, és mi az, amit esetleg érdemes nekünk is adaptálni. Amikor nekiállok egy kutatásnak, soha nem azt kérem, hogy így nézz körül, mi van ebben a témában. Konkretizálom, hogy mire vagyok kíváncsi, például, hogy hogyan gyűjtenek ők leadeket, milyen ingyenes eseményeik vannak, és hogy szedjen össze olyan konkrétumokat, amiket az én cégem ismeretében adaptálni lehet érdemes. Kaptam egyébként ehhez nagyon jó ötleteket, meglepően sok minden volt nyilvánosan elérhető erről a cégről. Volt konkrétan 10 darab olyan lépés, amit megtehettem volna, de egyelőre eltettem a fiókba ezt a kutatást, és majd egyszer visszatérek hozzá. Egyébként van néhány olyan dolog, amit mi is csinálunk hasonló módon, valószínűleg ezért is került a fiókba. De azért ideális esetben nem ez történik egy kutatással. És akkor egy másik, ennél sokkal jobb példa az volt, amikor az AI videóvágó rendszereket kutattattam le. Megmondtam, hogy ez pontosan milyen döntéshez kell nekem, én is szeretnék egy ilyen rendszert, milyen irányba érdemes elindulnom, hogyan érdemes nekiállnom ennek az egésznek. Ilyenkor érdemes megvizsgálni azt, hogy az egyiknek milyen előnyei, hátrányai lehetnek, technikailag mennyire könnyű kivitelezni mondjuk ebben az esetben. Ezekről a tapasztalatokról egyébként részletesen beszámoltam egy külön videóban, úgyhogy nem fogok rá kitérni, de fontos az, hogy ezt az egészet megelőzte egy kutatás. És a másik dolog, amit érdemes tudni, hogy amikor már benne vagy egy témában, akkor utána sokkal jobb kutatást tudsz indítani. Én is például, amikor már benne voltam ebben az AI-os videóvágásban, akkor egy sokkal mélyebb kutatást tudtam elindítani olyan területekre, amiknek a létezéséről korábban nem is tudtam. Úgyhogy mint mindenre azt kell mondanom, hogy a kutatásra is nagyon igaz, hogyha van előzetes ismereted és pontos elképzelésed arról, hogy mit szeretnél és mire szeretnéd azt használni, akkor azt nagyon jól ki tudja szolgálni az AI. De ez ugye még mindig csak a nagy nyilvános web, ott tud az AI így kutatni. És ez csak a jéghegy csúcsa, mert sokszor a legértékesebb tudás éppen házon belül van. Ha te is annyi anyagot állítasz elő, mint mondjuk én így az évek során, néha már azt se tudom, hogy mit írtam le, hova, néha még arra sem emlékszem, hogy egyáltalán van anyagom valamilyen témáról. Ez vezet át a következő módszerhez, ami arról szól, hogy hogyan kutass a saját dolgaid között. Ehhez lehet, hogy szükség lesz arra, hogy rá tudjon nézni a dokumentumaidra, a leveleidre, esetleg ügyféladatokra. Éppen ezért egy nagyon fontos rész itt a Claude-ban a konnektoroké. Érdemes átnézni, hogy milyenek vannak, és lehet közöttük böngészni. Vannak hivatalos konnektorok, én mindegyikhez hozzácsatlakoztam, ahol van fiókom. Ez azt jelenti, hogy így például tud a Gmailemben, a Drive-omon keresni a Canva dizájnjaim között.
vagy éppen a naptárbejegyzéseknél, vagy akár a ClickUp-on. Hogyha valamihez nincsen hivatalos konnektor, akkor is lehet, hogy a szolgáltató kiadott hozzá, ezt mindig érdemes ellenőrizni. És vannak úgynevezett közösségi konnektorok is, de ezekkel azért óvatosan bánj, mindig nézd meg, hogy megbízható forrásból származik-e. Ha még csak most ismerkedsz ezzel a dologgal, akkor én azt javaslom, hogy maradj vagy a hivatalos beépített konnektoroknál, vagy a szolgáltatók sajátjánál. Természetesen ezeken keresztül nem csak kutatni tudsz, de a témánk szempontjából ez releváns most. És a legjobb az egészben, hogy készíthetsz olyan skilleket, amik ezeket a konnektorokat használják, és akár több forrásból is húznak össze neked adatot. Erre egy példa a kollégáim által készített skill, ami arról szól, hogy könnyebben lehessen az ügyfeleknek az adatait megtalálni. Ez most nem egy jogi tanácsadás, tehát ennek nyilván a jogi hátterét is rendbe kell tenni, és sokkal óvatosabban járj el, ha mondjuk érzékeny adatokat kezelsz, teszem azt egészségügyi adatokat, mindig egyeztes jogásszal, ügyvéddel ilyen kérdésekben, és csak utána erezd rá a rendszereidre a mesterséges intelligenciát, hogyha ennek a jogi hátterét biztosítottad. Példaként nézzük meg ennek a skillnek a használatát, amit a kollégáim készítettek. Ez egy ügyfél áttekintő skill, és az egyszerűség kedvéért az én e-mail címemet fogom beírni, és megnézzük, hogy mit fog találni rólam a rendszerekben. Egyébként ez a skill egy saját MCP szerveren keresztül kérdez be. Nyilván, ha több emberrel dolgozol, akkor érdemes azt eldönteni, hogy kinek milyen hozzáférést adsz a különböző rendszereihez, és nekem ezt a legegyszerűbb úgy volt megoldani, hogy csináltam egy MCP szervert, az a különböző rendszereinkhez hozzá van kötve, és mindenki csak azokat a dolgokat éri el ezen keresztül, amire egyébként van jogosultsága. De nyilván, hogyha magadnak csinálsz valami ilyesmit, akkor csak az a dolgod, hogy a konnektorokkal szépen összekötögesd, és meg fogod tudni csinálni ezeket a kutatásokat. Ezek az ügyfél áttekintő skillek egyébként azért jöttek létre, mert a kolléganőm ügyfélszolgálattal foglalkozik, bejelentkezik hozzá egy ügyfél valamilyen problémával, vagy van egy elakadt előfizetés, vagy van egy bármilyen más dolog, és nagyon sok rendszerből kellene azt összeszedni, hogy mit tudunk az ügyfélről, hogy mikor volt az utolsó rendelése mondjuk, vagy van-e aktív előfizetése, mi van vele. Ez nagyon sok kattintgatás. Vagy ha felhívunk egy ügyfelet, akkor sem árt, hogyha tudjuk az előzményeket, volt-e már korábban nálunk mondjuk előfizetése, most milyen csomagot vett, és ne kelljen a rendszerek között kattintgatni, és ezzel végtelen időt eltölteni. Nézzük, mit tud rólam ez a skill lekérdezni. Itt például látja, hogy ez az én e-mail címem, és hogy milyen rendeléseim, előfizetéseim voltak korábban. És felhívja a figyelmet néhány furcsaságra a fiókommal kapcsolatban. Nyilván nem egy tipikus ügyfél vagyok, tehát lehetnek olyan tesztelési maradványok a fiókomban, amik kilógnak ebből. Itt mutatja például azt is, hogy milyen levelek mentek ki ennek az ügyfélnek, azaz nekem. Van például egy 2,5 éve függőben lévő rendelésem. És lehet, hogy nem tűnik olyan nagy számnak, hogy egy-egy ügyfélnek mondjuk utána nézzen az ember, de amikor mondjuk 10 vagy 20 ügyfelet kell felhívni, akkor bizony számottevő idő tud ez lenni, és órákat lehet megspórolni egy-egy ilyen megoldással. Az, hogy mit kötsz ide be, az pedig rajtad múlik. Lehet, hogy a projektmenedzsment rendszer, a CRM rendszer, a webáruház, a levelezési rendszer, a sima levelezés, nagyon sok helyről érkezhet az adat, és mindet egyszerre tudja neked prezentálni. Eddig ugye olyan dolgokról volt szó, amiket kézzel indítottál el, akár egy mélykutatás, akár egy ilyen lekérdezés. A következő szint egy olyan kutatás lesz, ami automatizáltan fut. Azaz nem neked kell ezt kezdeményezni, hanem lefut a háttérben. Mutatok rá példát, itt vannak nekem például ezek a schedule taskok, vannak egyébként a Coworkben is nekem ilyenek, illetve a kódban is. Van például nekem minden hétfő reggelre beállítva egy ilyen heti meeting memo, ami tulajdonképpen a meeting agendáját állítja nekem össze. Ezzel olyan nagyjából 3-4 óra, 1 órát is eltöltöttem, hogy átnézzem a ClickUp-on, hogy ki milyen feladatokat csinált, mik vannak a jövő héten, mikről beszélgettünk a különböző csatornákon. Ez kellett nekem ahhoz, hogy a hétfői hétindító
meetingekre fel tudjak készülni. Na ez az, amit automatizáltam, és most már a Claude kutatja ki nekem minden hétfő reggel azt, hogy mi is történt a ClickUp-on. Ezt egyébként egy Gmail draftba menti el nekem. Lehetne ez egy dokumentum is, de én megszoktam, hogy a levelezésemben megvannak ezek a memók. Itt látszik, hogy mióta fut ez nálam, és látszik, hogy mik vannak engedélyezve hozzá. Ugye elsősorban ClickUp-os task-lekérések, channeleknek az olvasása, illetve a Gmailben különböző lépéseknek a megtétele. Ez a rutin is úgy állt össze, hogy én egyszer fogtam magam, és lediktáltam a Claude-nak, hogy mit szoktam megnézni a ClickUp-on a meeting előtt, és ő szépen ezekből csinált egy ilyen lépéssort, amit mindig lefuttat nekem hétfő reggelente. Van ennek egy másik kiegészítése is, ami a ClickUp Audit, ez pedig azt nézi meg, hogy amit ténylegesen megbeszéltünk a meetingen, az mennyire lett felrögzítve a ClickUp-ba, valóban lettek-e belőle feladatok. Mi egyébként a ClickUp-nak az AI note-takerét használjuk, ez bejön a meetingre, felveszi a meetinget, leiratozza, és ezt a leíratot egyébként nekem a Claude nézi meg, és összeveti azokkal a feladatokkal, amik fel vannak rögzítve a ClickUp-ban. És ez igazából a szemléletváltásnak a lényeg. Eddig te ültél le kutatni, te kérted a dolgot, most viszont időzítetten előállnak neked az eredmények. Természetesen ez nem csak erre jó, nyugodtan gondolkodj szabadon, lehet, hogy te a bejövő ajánlatkérések alapján szeretnél egy kutatást végezni arról a cégről, ahonnan a megkeresés jön. Vagy mondjuk minden reggel szeretnél kapni egy briefet arról, hogy milyen meetingjeid lesznek, milyen feladataid aktuálisak, és mondjuk ezt egy Telegram bot szolgáltatja neked, nekem is van ilyen egyébként. És a negyedik lépcső, amit szeretnék bemutatni, nem feltétlenül áll feljebb, mint az előzők, de amikor maga a kutatás beépül mondjuk egy olyan termékbe, amit te használsz. Mondjuk egy saját belső eszközbe. Van például ez a kis tartalomgyáras projekt, amin dolgozom, ennek van egy radarfüle, ami minden héten megnézegeti azokat az e-maileket, amikre fel vagyok iratkozva AI-os témákban, illetve van mögötte egy másik keresés, ami Epify-on keresztül történik, ami közösségi média posztokat vizsgál különböző platformokon. Vannak megadott kreátorok, akiket vizsgál, és vannak kulcsszavas keresések is. Ennek a radarnak ugye az a célja, hogy hozzám az iparági releváns hírek mindenképpen megérkezzenek. És el tudom dönteni azt, hogy mondjuk szeretném berakni a hírlevélbe, vagy nem szeretném berakni. Esetleg úgy döntök, hogy én is szeretném adaptálni mondjuk azt a tartalmat, mert tetszik, és úgy gondolom, hogy illik hozzám. Egyébként itt vannak különböző szűrések, tehát például az alapján is rangsorolja a tartalmakat, hogy az én célcsoportomnak relevánsak-e, tehát nem fog valami általános ilyen AI mémet belerakni, ami esetleg teljesen irreleváns. Ez is egyfajta kutatás tulajdonképpen, egy piackutatás. Van ilyen lába versenytársakra is, hirdetéseket is figyel, és ez a kutatási riport tulajdonképpen vár engem hétfő reggelente. És innentől már igazából csak rajtad múlik, hogy mit kezdesz ezzel az egésszel. Itt most csak az egyszerűség kedvéért a hírlevél fülre kattintok át, ami ezekből a dolgokból dolgozik, a saját posztokból és az iparági hírekből rakja össze szépen a hírlevelet, amit itt egy kattintással fel is lehet tölteni a hírlevél küldő rendszerben, nyilván ott nem lesznek törve már a képek benne. Hogyha most az jár a fejedben, hogy jaj, de szép ez, de hogy állnál neki, vagy hogy kellene egy ilyet összerakni, nem vagy fejlesztő, megnyugtatlak, hogy én sem vagyok az. Egy csomó dolgot úgy csináltam, hogy láttam én is egy videóban, megszereztem a videóból a leíratot, odaadtam a Claude-nak, hogy én is szeretnék valami ilyet csinálni. Persze ezekkel még rengeteg munka lesz, és nyilván nem mindegy az, hogy te mit és hogyan akarsz használni, de igazából onnantól kezdve, hogy meg tudod mondani a Claude-nak, hogy mire van szükséged, és mik az adatforrások, ahonnan ezeket össze tudja szedni, fantasztikus dolgokat lehet építeni, és a korábban kutatással töltött idő minimálisra redukálódik. Szóval ez volt az a 4 fok, amit meg szerettem volna mutatni, a teljesen kézi, egyszerű mélykutatástól az olyan megoldásokig, amik beépülnek egy-egy szoftverbe. Ha csak egy dolgot viszel haza ebből a videóból, akkor az a gondolkodásmód legyen. Az,
hogy mielőtt döntést hozol, vagy valamit csinálsz, érdemes kutatni. Illetve a kattintgatások helyett mindig gondolj arra, hogy hogyan tudnád egyszerűbben összeszedni azokat az adatokat. Nem kell rögtön egy ilyen tartalmi radart építened, kösd be a konnektorokat és alakíts ki az első skilleket. Hogyha szeretnél egy útmutatót a kutatásokhoz, akkor pedig kommentáld, hogy AI kutatás és küldöm neked.